Több mint 70 település, közel 150 koncert, március 16 és 31 között szerte a Kárpát-medencében. Köszöntöm nézőinket a Kult időben. Ma indult el a Bach Mindenkinek Fesztivál, hazánk legnagyobb komoly zenei koncert sorozata, azzal a céllal, hogy Johann Sebastian Bach csodálatos zenéjét a legszélesebb közönséghez juttassa el. A program 2015-ben startolt, évről évre nagy nevű művészek és zenekarok kapcsolódnak az esemény sorozathoz, melyhez Szolnok is csatlakozott. Hamarosan vendégük lesz a stúdióban Vajna Katalin, a Szolnoki Ádám Jenő Zeneiskola alapítója, valamint Szabó Katalin, az intézmény igazgatója. Műsorunk második felében a Sirály című komédia két szereplőjével, a Ninát megszemélyesítő Bíró Panna Dominikával, valamint Kosztját alakító Csákvári Krisztiánnal készült beszélgetést láthatják. Ha tehetik, tartsanak velünk! Ma indult el a Bach Mindenkinek Fesztivál, hazánk legnagyobb komoly zenei koncert sorozata. A program 2015-ben startolt. Évről évre nagy nevű művészek és zenekarok kapcsolódnak az esemény sorozathoz, melyhez Szolnok is csatlakozott. Ebből az alkalomból vendégünk itt a stúdióban Vajna Katalin, a Szolnoki Ádám Jenő Zeneiskola alapítója, valamint Szabó Katalin, az intézmény igazgatója. Köszöntöm a Katalinokat itt a stúdióban, majd gondba leszek, hogy ki Katalin vagy Katika, majd eldöntjük. Mindenesetre ugye Katalinnal már régen sokszor találkoztunk, illetve a ifjabb Katalinnal még most itt először, úgyhogy örülök, hogy eljöttetek. Szóval nagyon komoly kis sorozat előtt vagyunk, illetve pontosan el is kezdődött a mai nappal, szerda délután. Beszélgetésünket, amikor a kedves nézők látják, akkor az első napon már majdnem túl vagyunk, úgyhogy hogy sikerült ez, Katalin? Igen, az első hangverseny a mai napon a zeneiskola épületében egy növendék hangverseny keretén belül kezdődött. Könnyed hangvételű kezdőknek való művekkel nyitjuk a koncertsorozatunkat, ami háromnapos lesz. Ezt a három napot zongorával végig te fogod kísérni, hogyha jól tudom. Bach egyébként a te személyes életedben mit jelent Bachot játszani? Bach minden zongoristának az egyik legnagyobb barátja, és egyben ellenfele is addig, amíg meg nem küzdünk vele. Kora gyermekkorunktól kezdve végigkíséri a zongora tanulmányainkat, hiszen egyike azon zeneszerzőknek, akik didaktikai művekkel is tanították nem csak saját családtagjaikat, hanem ugye a kisebb gyermekeket is, saját feleségét is, Anna Magdalénát is ő tanította, és a 6 életben maradt fiából 5 zenész lett. Bach a mai korban hol foglal el nálatok egyébként? Ugye Mozart az talán könnyebb vagy könnyedebbnek tűnő, Bach azért már a nehezebb műfaj? Igen, elég nehéz kérdés, hogy hol, mert hát nagy kihívásokat állít. Nem csak a zongorista minden hangszeres elé úgy technikailag, mint matematikailag is, hiszen tudjuk, hogy nagy lángelme volt, és nagyon szerette a számmisztikát is, a 14-est, a 41-est, ezeket szerkesztette a műveibe, aranymetszéspontot alkalmazott, és hát nem utolsó sorban egyetlen zeneszerzőnk, ez ugyancsak érdekesség, akinek a nevét le lehet játszani. Tehát a BACH egyedülálló, és ez több őt követő komponistát is megragadta, és tisztelgésképpen a műveibe beszerkesztette ezt a 4 hangot. De jó, két ilyen szuper zenésszel itt találkoznom, ugye én csak ilyen bocsira a gitáron 3 akkordot tudok, az A-mol meg a C-dur ott is benne van, meg a D-mol is, és majdnem a Bach ki is jön belőle majd később. Katika, hogy a fölkomban mondtam, 150 település, Kárpát-medence és Szolnok is kapcsolódott ehhez a rendezvényhez. Rögtön az elején kapcsolódtatok? Már annak rögtön mikor indult? Az elején kapcsolódott Péri Ildikó kolléganőnk, aki személyesen ismerte a Kovács Zalán Lászlót, aki elindította ezt a programsorozatot, ezt a fesztivált, és azóta minden évben részt veszünk, mind az Ádám Jenő Zeneiskola, mind pedig a Karnagyok Kamara kórusa. És Ildikó a művek előadásában is nagy szerepet vállal, úgyhogy, és van egy Ádám Jenő fuvola csoportja, akik szintén játszani fognak majd pénteken, és Bach műveket adnak elő. Ugye, nagyon jó a tematika, nagyon klasszul szét lett bontva, ahogy én nézegettem a programban, mert 3 különböző
kis szórólapotok, plakátok ugattak a rez mind a három nap. Az egyik a növendékekért, a másik nap a csütörtök, az kié is? Pontosan? A tanároké. A tanároké. Csak tanárok játszanak, illetőleg a karnagykórus énekel, amelyben több tanár is énekel a zeneiskolából. Helyszínekről mit lehet tudni? Az első helyszín az hol volt? Tehát ma a zeneiskola kamaratermében volt az első koncert. A holnapi koncertünk a Városháza dísztermében lesz, egy nagyon szép és méltó közegben, és a harmadik pedig itt a Agórában lesz pénteken. Ha most valaki nézi a beszélgetésünket szerda este, vagy pedig az ismétlést, hogy tud eljutni a rendezvényekre? Előzetes regisztráció, vagy ha ott helyben, mert ha jól tudom, ugye ingyenes a rendezvény. Igen, ingyenes is. Tehát, hogyha az a szék, ami engem vár, már foglalt lenne, akkor még valahogy állósorba be tudok jutni? Egészen biztos. És akkor nézzük is a második nap programjában, hát nem tudom, hogy ki mondja majd, hogy ott, illetve milyen művek, mert Bachról általában beszéltünk, hogy a fiataloknak, a növendékeknek a könnyebb műfajt adtátok, és a tanárok játsszák a nehezebbet? Hát a növendékeknél igyekeztünk könnyebb Bach műveket választani, illetve kortárs zeneszerzők művei is felcsendülnek. A tanári koncert az egy nagyon szép és súlyos műsorra, repertoárra rendelkezik, mert a Badinéri, a Brandenburgi versenytől kezdve... A Bach D-moll kettős versenyig. Igen, tehát komoly műsort állítottunk össze a kollégákkal. És akkor hogy kell elképzelni, itt ének is, vagy csak hangszeres kíséret, illetve milyen időtartamú egy-egy koncert, akár a növendékeké, vagy akár a tanároké? Hát egy-másfél órásak a koncertek körülbelül. Hát az már szép időtartam van. Igen. Azon gondolkodtatok, bár ez elég jó, mert tudom, hogy amikor a Bartók-i rakamok vagy a szimfonikusok vannak, mindig valaki vendégekkel szoktak kooperálni. Nálatok ez a vendégkérés, kooperáció? Igen, hát fölkérte Péli Ildikó Kovács Zalán dobaművészt, és lehet, hogy eljön. Azért nem merjük biztosan mondani, mert neki nagyon sok meghívása van, és még 100%-osan nem döntötte el, hogy Szolnokra jön, de reméljük, hogy ismét így lesz. Volt már itt több hangversenyünkön. Ugye neki nagyon jó, hogy a 150 helyszínből kell csemegézni, hogy hova tud elmenni, és akkor, hogy mindenkinek megfeleljen, mert ez a három nap ugyanakkor mindenhol ez a három nap van kijelölve. Igen, általában. De Bach megérdemli. Mert azt mondta róla Beethoven, aki közel 100 évvel utána élt, és ugye ő is a zeneszerzők elitjébe tartozik, hogy nem Bachnak, azaz pataknak, németül a Bach szó patakot jelent. Patak? Nem pataknak, hanem tengernek kellett volna nevezni Bachot. Tehát ezzel elismerte azt a nagyságot, amely a barokk zenét meghatározta, és amely az utókornak sem közömbös. Már a zenész társadalomra értem, hogy az utókornak sem, és természetesen a hallgatóságnak sem. A kis ördög azért most kibújt belőlem, mert hogyha meg tengernek nevezték el volna, akkor nem lett volna az a zeneszerző, akinek a nevét le lehetett volna játszani. Hát lehet, igen. Ugye a tengert most hirtelen elő kellene keríteni. Az időpont, a kezdés, az 6 óra, 7 óra, arról még azt hiszem nem beszéltünk. Holnap a Városházán 6 órakor kezdünk, pénteken pedig az Agóra emeletén 17:30. Ott meg 17:30. Az jutott még eszembe, hogy egyáltalán a zeneiskola, a mai gyerekek egy picit nyilván Bachtól távolabb menve, amikor beiratkozik egy gyerkőc, legyen az zongora vagy bármilyen hangszer, a Bach az mikor következik be az ő életébe? Ez változó, ugye? Mert attól függ, hogy milyen kicsi, vagy milyen korban... Vagy milyen hangszer. Vagy milyen hangszer. Vagy milyen tehetséggel rendelkezik. Hú, de összetevő. Vagy mennyire türelmes, mert azért egyszer-kétszer előfordul, hogyha nagyon megragadja őket, akár egy tanári koncert hallgatása közben egy-egy műnek a dallama, akkor azért azt nem teljes pompájában, egy kicsit leegyszerűsítve megtanuljuk vele, akár egy kézzel a kötelező darabok mellett, hogy azért a kedve is megmaradjon. Hát valamit nagyon jól csinál egyébként a zeneiskolátok, mert a minap, hát majdnem azt mondom, hogy a minap, de kultúra napján pedagógiai díjban részesültetek, méghozzá Szurmai Ernő díjban. Hát akkor ez egy igen komoly elismerés a intézmény életében.
Hány pedagógussal szokott lenni a iskola? 26 pedagógussal dolgozunk, és a nevelőtestületünk kapta ezt a pedagógiai díjat. A nevelőtestület. Egyébként ez milyen jó lehet egy ilyen zeneiskola, hogy gyakorlatilag majdnem mindenki, vagy majdnem mindenki zenész, zenél? Igen, mindenki zenész. Talán a takarító nénik nem, de ők meg biztos, hogy eltanulják. De gyerekkorúban ők is tanultak, sokszor ezt pont mondják. Pont most beszélgettünk, hogy ő is zongorázott, egészen zeneművészeti szakközépiskoláig tanulta a hangszert, úgyhogy most jelen pillanatban még a takarító segédünk is félig meddig zenész. Hú, hát oda beiratkozom, úgy jut eszembe, mi a felnőtt korosztály, ilyen senior korosztályban az ember már nem nagyon tanítható, mint én, vagy kik, akik jelentkezhetnek? Hát ez egy szabad iskola, gondolom. Májusban van a beiratkozás? Vagy hogy szokott májusban menni? Van a beiratkozás, május egész hónapjában, illetőleg június 15-ig, majd pedig augusztus végén, szeptember első, második hetében még lehetőség van a lehetőség van arra, hogy új növendékek jelentkezzenek. És széles a skála, zongorától, a basszusgitáron, dobon keresztül, fúvósokon, mindenféle? Igen, csak részfúvós hangszereket nem tanítunk. Csak részfúvós. Így alakult az élet. Valahogy így hozta. És a korosztályra visszatérve, előfordul, hogy idősebb korosztály is, vagy gyerekkori álmukat, hogy hát máron beteljesítendő, beiratkoznak. Tehát van rá példa, hozzám is járt, 60 évesen kezdett el egy úriember zongorázni, és igen, magas szintig Chopin és Liszt művekig jutottunk, tehát soha nem késő a zenetanuláshoz. Hát kedvet kaptam én is, úgyhogy majd adáson túl lesz, megbeszéljük egymással. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt a két Katalin, tegyétek máskor is, hogyha van valamilyen program, amiről majd hírelni kell, és sok-sok sikeres koncertet kívánok. Köszönjük és szépen. Én meg majd akkor májusi beiratkozásnál, ha ott leszek, akkor hírt adunk arról is. És várjuk a szolnoki kedves nézőket, hogy vagy a Városházára holnap, vagy holnap után ide a Abba-Novák Kulturális Központ Agora színház termébe nézzék meg a Bach hangversenyeinket. Így lesz. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Mi is köszönjük szépen. Kedves nézőink, folytatjuk a műsorunkat. Szolnokon a Szigligeti Színházban nagy sikerrel játsszák Csehov Sirály című darabját. A műben Kostya a kezdő író Ninába szerelmes, Nina viszont a befutott írót Boris szereti. Mai műsorunkban Ninát megszemélyesítő bíró Panna Dominikával, valamint Kostyát alakító Csákvári Krisztiánnal készült beszélgetést nézhetik meg a kedves nézők. Apámék nem engedik, hogy itt legyek. Azt mondják, ez egy művész tanya. Félnek, nehogy színésznőnek menjek. Pedig engem úgy húz valami ehhez a tóhoz, mint egy sirályt. Nincs itt senki. Az milyen fa? Szír. És miért ilyen sötét? Most már este van, minden sötétebbnek látszik. Kérlek, ne menj majd ilyen korán, maradj még egy kicsit. Muszáj! Szolnokon két fantasztikus fiatal tehetséget láttam a főpróbán. Két név, akit remélem, hogy a kedves nézők meg fognak egy életre majd tanulni, Bíró Panna, illetve Csákvári Krisztián. Köszönöm, hogy elfogadtátok ezt a kis 10 percet, mert mindjárt menni kell, lehet, hogy a hangos be fog ide szólni, hogy hív benneteket próbál, úgyhogy gyorsan, mit kell rólatok tudni, Panna? Mikor döntötted el, hogy színésznő szeretnél lenni? Azt hiszem, 5 éves koromban körülbelül, azóta tudom, hogy ezzel szeretnék foglalkozni, és hát ez törhetetlen. Az imént már beszélgettünk, azt hiszem, te is ezt az 5-öt mondtad, és nem beszéltetek össze. Nem beszéltünk össze, bár én nem mernék megesküdni a konkrét számra, de hogy még az óvoda magassága, az biztos, igen. Mindenki külön utakon, ha jól tudom, te Szentesen, azt a nagyon híres drámatagazatos sulit nyűtted. Nyűttem 2 évig, aztán rájöttem, hogy én nagyon gyorsan
ezzel szeretnék foglalkozni felsőfokon, és jelentkeztem is az egyetemre már másodévben, tehát hogy a gimnázium második évében, és ott is hagytam, úgyhogy elkezdtem a Nemes Nagy Ágnes színészképzőt, mert hogy az egyetemre nem vettek fel. Hát a nálad is hasonló történetek vannak, téged se egyből vettek fel. Igen, egész konkrétan harmadik próbálkozásra. Én addig mondjuk egy eléggé kacifántos módon én a matematika tagozat mellett jártam Földesi Margit stúdiójába, és innen következett utána harmadik nekifutásra Máté Gábor Székely Kriszta áldásával a színmű. És meg is érkeztünk a két nevet, hogy kimondtátok. Szerintem a helyeteken vagytok most ebben az évben, végeztek, ha jól tudom. Igen, mindketten Salzburgban fogunk végezni, a Friesefén. A mindenségét. És amikor a Kriszta egyenként vagy külön egyszerre hívott be benneteket, hogy mi lenne, hogyha lemennénk egy kicsit Szolnokra? Hogy történt ez a fölkérés erre a jó kis szerepre? November talán, esetleg október. November lehetett. Egy telefonhívás ért a szobámban, drága osztályfőnököm, fogalmam se volt, mit akar. Úgyhogy gyanakodva vettem fel, és mondta, hogy arra gondolt, mi lenne, hogyha egy Szolnokon ő most egy Sirályt fog rendezni, és arra gondolt, hogy talán lehetnék én Trepjov. És egy másodperc szünet után itt mondtam, hogy szerintem ez egy nagyon jó gondolat. Azért azt még hozzátenném, hogy ez Covid közepette volt, és bennem az volt, hogy ú, ez nagyon jó, csodálatos, örömmel, tényleg ez egy szerepálom, szerintem minden színésznő álma Nyinát eljátszani, de mivel Covid van, és nem tudjuk, hogy egyáltalán meg lesz-e tartva, ezért én még azt hiszem addig nem hittem el, amíg le nem érkeztünk Szolnokra. És akkor most már itt vagytok. Próbaidő egy hónap, vagy több, mint egy hónap? Másfél hónap. Uh-huh. Nyina, ez tényleg egy igazi szerepállam, egy fiatal, csodálatos hölgynek ilyen korán, ilyen gyorsan eljátszani ezt a szerepet? Nekem abszolút. Nem tudom, hogy milyen és milyen lesz, de annyit tudok, hogy örömmel játszom, és nagyon-nagyon szeretném ezt mutatni embereknek. Tehát nagyon várom, hogy ezt lássák. Hát mi már láttuk a főpróbán, és a végén azért ott egy-két, annál a nagy jelentetnél a legvégén, mert ugye Csehov ezt majdnem komédiának apostrofálja, és bizony, hát persze van egy-két olyan dolog, de a vége az igazán tragikomédia, amikor te meghalsz a végén. Igen, hát ugye ez egy érdekes dolog drámatörténetileg, vagy színháztörténetileg, hogy a Csehov ezt humorosnak szánta, nevetni azon, hogy milyen nyomorúságosan élünk. De hát ehhez képest ugye azóta, amióta Stanislavski megrendezte század elején, és hatalmas siker lett, mindenki csak könyvfakasztóra tudja játszani, úgyhogy sajnos emellett mi se tudtunk elmenni. Vagy talán nem sajnos, ezt majd megítéli, aki látja. Akkor a példáról, vagy a tanárotokról, Krisztáról, illetve Máté Gáborról egy-két mondatot. Most nincs itt, nem hal bennünket. Szigorú? Milyen ember a két tanárotok? Szerintem semmiképp sem szigorú. Tehát most, hogy Krisztával dolgozunk, nekem egy iszonyatosan felemelő érzés, és nagyon jó tapasztalni, hogy stresszmentes. Tehát, hogy tényleg bármit ki lehet próbálni, és nem érzi az ember azt, hogy hú, ez most rossz volt, akkor megy az önöstorozás, hanem egyszerűen csak megbeszéljük, hogy jó, akkor ezt dobjuk a kukába, és aztán megyünk tovább boldogan. És akkor a másik próbára hozunk egy újabb, úgy próbál a Kriszta, hogy enged benneteket egy darabig, hozzatok minden próbára valamit, a jót meghagyja, a rosszat kiszedi? Abszolút. Ha egyáltalán van rossz. Persze, hogy van rossz. Sőt, lennie kell. Persze. Nyilván csak úgy jutunk el odáig, ami kívánatos lenne, hogy először végig zongorázunk rengeteg dolgon, ami eszünkbe jut, és aztán a Kriszta ezt azt gondolom, hogy nagyon jó érzékkel összerakosgatta, kiválogatta, ami javára válik a dolognak, és elengedtük, amit bár akár szerettünk, de mégsem segített annyit. Egyedül vagyok. Száz évente egyszer szóra nyitom számot. Beszélek, de hangom csüggeten gong a pusztaságban, és senki nem is hallja. Ti sápatlánok, ti sem hallotok engem. Minden hajnalban megszült titeket a bűzös mocsár, és reggelig imbolyogtok.
ám de értelem és akarat nélkül. Ez nem az élet lobogása. Az örök anyag atya a sávon. Attól félve, hogy majd élet támad bennetek, vagy akár a kőben és a vízben. Minden pillanatban kicseréli atomjaitok, ezért szüntelen változásban vagytok. Az univerzumban így csak egyetlen dolog maradt örök és változatlan. A lélek. Mai gyerekeknek ebben a 80-as, 90-es években tette Kriszta talán ezt a darabot, amikor a szüleiteknél még ezt a kort megéltétek. Hát, most őszintén szólva erre nem igazán tudnék mit mondani, mert én azt gondolom, hogy viszonylag kortalanul kezeltük azért a dolgot. Van egy érezhető szándék rendezési oldalról, hogy azért mainak hasson, ne egy távoli emlék és egy letűnt kor legyen, hanem egy olyan közeg és egy olyan millió, amire, hogyha ránéz a közönség, akkor ne kelljen nagyon-nagyon távoli dolgot közelhozni, hanem ma is itt legyünk. De azt gondolom, hogy ezen olyan nagy hangsúly egyébként nincsen. Itteni. Régi. Én úgy fogalmaztam, hogy az idősebb színészekkel, ti meghoztátok most a friss, üde harmatot. Nyilván a darab is ezt követeli meg, mert ti játsztátok a lázadót, és a helyiek nyilván a színésznő, illetve a darabírója, meg az öregebb generációt. Hogy tudtatok összecsiszolódni a darab próba folyamatában? Szerintem ez nem kérdés. Azt hiszem, hogy első héten ez sikerült. Valahogy így. Mindketten olyanok vagyunk, akik szeretnek barátkozni. Szóval ezzel egyáltalán nem volt probléma. Azt hiszem, hogy nagyon jól kijövünk, jól tudunk együtt dolgozni. Igen, nekünk sem esett nehezünkre, viszont azt is mindenképp tegyük hozzá, hogy végtelen nyitottsággal, szeretettel és kíváncsisággal fogadtak itt minket, kivétel nélkül mindenki. Igen. És most nem csak a színészekre gondolok, hanem tényleg. Volt időtök Szolnokból valamit megnézni, egy kis hidat, kis zagyva, tiszta torkolat, egyebek? Néhány éttermet meglátogattunk. Igen. Első dolgunk volt az éttermeket felmérni. De mondjuk én azt is hozzáteszem, hogy azért az, hogy kilépek a színész lakásból, és 2 percen belül már a Tiszaparton vagyok, ez egy Pesten töltött felnövekedés után rettentő gyönyörű. Jövőkép. Ebből most megy egy 30-as széria. 3 hónapig azért folyamatosan itt lesznek kisebb-nagyobb megszakítással. Egyetem végződik. Mi, ki, merre, hogy, mint? Én még nem tudom. Szívesen vagyok itt is, de nagyon sok mindent szeretnék kipróbálni, filmeznék is. Most kezdek el forgatni egy új sorozatot, ami nyár végén fog befejeződni. Úgyhogy mindenfélét szeretnék csinálni. És Moszkvába szeretnél eljutni? Az a 3 nővér. Igen. Nálad? Igen, hát azt hiszem mind a ketten úgy vagyunk vele, hogy van jó pár vagy egy néhány dolog, amiről igazából nem nagyon beszélhetnénk. Most a közeljövőt illetően, de én személy szerint nem tartom elképzelhetetlennek, sőt, hogy akár ősszel találkozzunk még itt a kedves közönséggel. Ez nagyon rejtélyes volt. Te kimondtad, Panna meg rámosolygott ebből. Meglátjuk, hogy mit hoz az élet. Hát akkor a premier ez nektek egy kalappal. Sok sikert a pályán, és maradjatok ilyen fantasztikusak, és minél több szerep kapjon el benneteket. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Miért nem látogathattalak meg? Hogy miért nem jöttél eddig? Majdnem egy hete itt vagy. Féltem, hogy gyűlölsz. Minden éjjel azt álmodom, hogy te nézel rá, de nem ismersz meg. Hallod? A szél. Jó itt. Meleg van. Amióta megérkeztem, állandóan itt járkálok a tó körül.
király. Kedves nézőink, ennyi fért e heti kulturális magazin műsorunkba. Köszönjük, hogy velünk tartottak, várjuk Önöket legközelebb is. Viszontlátásra!